Sziasztok, köszöntök mindenkit, én Damina Dávid vagyok. Ebben a videómban a 2011-es Your Next című filmről fogok beszélni. Tartsatok velem! A Your Next című filmnek hivatalos magyar címe tudtommal nincsen, tehát valószínűleg ezt a filmet még nem mutatták be nálunk. De ugye a cím az magyarul annyit jelent, hogy te vagy a következő, vagy esetleg te leszel a következő. És ezt a filmet eredetileg 2011-ben mutatták be, viszont ilyen szélesebb, nagyobb bemutatót csak 2013-ban kapott. No de hát akkor nézzük, hogy röviden miről is szól. A Your Next-nek a középpontjában egy nagyobb család áll. Van két idősebb szülő, valamint a négy felnőtt gyerekük, három férfi, valamint egy nő, illetve nekik a párjaik, úgyhogy így összesen 10 vannak. És hát már rég találkoztak egymással, illetve a filmnek a főszereplőnője, Erin, akit a Holyton látható, ő az egyik testvérnek a barátnőjét alakítja, és ő például még soha nem is találkozott a többiekkel. Úgyhogy ez a 10 fő, ez a nagy család összejön a hétvégére a vidéki házukban, a családnak a vidéki házában, és hát ugye eleinte minden jól indul, beszélgetnek, iszogatnak, nekiállnak vacsorázni, csak hogy aztán teljesen váratlanul, hirtelen az egyik ablakon keresztül süvít egy nyilvessző, és beláll az egyik férfinak a fejébe. Bizony, és innentől kezdve teljesen elszabadul a pokol, a családtagok nem tudják, hogy mit csináljanak, hogy mi miért történik, hogy hogyan meneküljenek, próbálkoznak, de sikertelenül, és hát kiderül, hogy odakint három férfi tartózkodik, mindenféle fegyverekkel felszerelkezve, nyílpuska, bozótvágó, kések, stb. És mindhárman ilyen állati maszkokat viselnek, pont van erről egy kép itt a angol Blu-ray-nak a borítóján, a hátsó borítóján, a maszkokról, a három elkövetőről, akik mindenáron be akarnak jutni a házba, hogy aztán ott mindenkivel végezzenek. Na de vajon miért csinálják ezt az egészet? Most hát ezt a filmet alműfaját tekintve nagyjából ilyen slasher és home invasion keveréknek lehet mondani, és ezt a filmet nem más rendezte, mint Adam Wingard. Már most Adam Wingard korábban olyan filmeket csinált, mint például a VHS első és második részében rendezett egy-egy szegmest, ugye azok antológia filmek, illetve ő csinálta a The Guest című filmet, ami a VHS filmekhez hasonlóan szerintem egy nagyon jó film, az nekem nagyon tetszik. Aztán ő rendezte a Godzilla vs. Kongot most ugye nemrégiben, illetve most ő csinálja a következő Godzilla vs. Kong filmet is. És hát a Godzilla vs. Kong szerintem egy nagyon is szórakoztató filmet. Aztán ő csinálta még a Blair Witch-nek a harmadik részét is, azt még ugyan nem láttam, de egyébként érdekel, mert az első két részt azok tetszenek, úgyhogy meg szeretném majd mindenféleképpen nézni a harmadik részt is. Úgyhogy Adam Wingardról elmondható, hogy ő elsődlegesen inkább horrorfilmeket készített eddig, de ugye most már ugye Godzilla vs. Kong révén ugye belekóstolt ugye más dolgokba is. És hát a Godzilla vs. Kong azért eléggé nagy sikert hozott az ő számára, mert az ugye egy eléggé nagy közönség kedvenc film lett. És hát Adam Wingard, mint rendező szerintem teljesen rendben van, tehát amit én láttam tőle, azok tetszettek. Ő elég jó filmeket csinál. És a Your Next, erről is már most találom, hogy ez is nagyon tetszik nekem, már többször is láttam. Úgyhogy rendezés szempontjából szerintem ez a film nagyon rendben van. Össze van rakva rendesen, jó a zenéje, a vágás, a hangulat, a fényképezés, igazából minden rendben van ezzel a filmmel szerintem, úgy nagy részt. Úgyhogy Adam Wingardra, mint rendezőre igazából nem volt panaszom egyáltalán ebben a filmben. Aztán itt van nekünk Simon Barrett, aki írta ezt a filmet, és hát végül is nevezhetjük őt Adam Wingard alkotótársának, ugyanis már több filmen is dolgoztak ők közösen, így együtt, ugye több Adam Wingard által rendezett filmet Simon Barrett írt. Viszont Simon Barrett nem csak írni szokott, hanem például színészként is benne van ebben a filmben, ő játssza az egyik gyilkost, illetve ő már rendezőként is bemutatkozott a VHS második részében, ő csinálta az egyik szegmest. Pár évvel később pedig már egy egész estés filmet is csinált, mégpedig a Seance-ot, az egy pár évvel ezelőtti film, azt láttam, és egyébként az is elég jó film volt, az tetszett. Az úgy elindul valaminek, és aztán teljesen más dolog kerekedik ki belőle, de egyébként egy egész klasszikus film szerintem. És felfedezhető némi hasonlóság a két film között, a Seance és a Your Next között, úgyhogy szerintem úgy elmondható, hogy Simon Barrett szereti az erős női karaktereket. Ugyanis
A főszereplőnő Erin, ő is itt a Your Next-ben egy eléggé erős női karakter, aki nem olyan, mint a tipikus Final Girl karakterek, akik mondjuk a filmek, a slasher filmek utolsó 10-15 percében ugye szembeszállnak a gyilkossal, és aztán a többségben ugye felülkerekednek rajtuk. Erin, ahogy beüt a baj, ahogy az elkövetők megjelennek, már rögtön a legelején visszavág. Már rögtön a legelején az egész családnak az élére áll, és próbálja menteni saját magát és a családtagokat is. Gondolkodik, leleményes, felhasználja a körülötte lévő dolgokat, eszközöket, tárgyakat, és próbál rögtön már az elejétől kezdve visszavágni, és négyébe szembeszáll az elkövetőkkel. És nekem tetszenek ezek az erős női karakterek horrorfilmekben, akik tényleg okosak, és tudnak harcolni, akár verekedni is. És a Seance-nak a női főszereplő is egyébként hasonló. Erint egyébként Shirley Vinson alakítja, szerintem elég normális alakítást nyújt, tehát színészkedés szempontjából nincs vele problémám. Őt én korábban csak a Step Up harmadik részében láttam, sehol máshol. És akkor térjünk ki akkor most már picit részletesebben a többi szereplőjére is ennek a filmnek, ugyanis érdemes őket megemlíteni, mert eléggé érdekes és szép szereplőgárdája van ennek a filmnek. Tehát Charlie Vinsonon, illetve Simon Barretten kívül itt van még nekünk például Barbara Crampton, aki ugyebár egy sikoly királynő. Itt ő játsza az anyát, és ugye őt például láthattuk a Reanimator című filmben, vagy a From Beyond című filmben, meg még egy rakás másik horrorfilmben, úgyhogy nagyon klassz, hogy szerepel ebben a filmben. Aztán rajta kívül itt van még nekünk Ty West. Ty West egy kisebb szerepet kapott ebben a filmben, viszont ő ugye elsődlegesen nem is színész, hanem egy horror rendező. Ugye ő csinálta például az Innkeepers, a Fogadósok című filmet, vagy a House of the Devil, az Ördög háza című filmet, vagy például a The Sacrament című found footage filmet, és ezek azért elég jó horrorfilmek szerintem. Tehát Ty Westről is elmondható, hogy nagyon jó horrorfilmeket szokott csinálni. Ő is rendezett egy szegmenst a VHS első részében, és most legutóbb például az X trilógiával aratt nagy sikereket. Ő csinálta az X első részt, ő csinálta aztán a Pearl-t, ami ugye az előzmény film, most pedig ő csinálja a harmadik részt is, a Maxint. Úgyhogy tényleg Ty West egyébként eléggé hosszú ideig csak tévésorozatokat rendezett, de most szerencsére visszatért a horrorfilmes rendezéshez ezzel az X-trilógiával, úgyhogy tényleg ő elsősorban rendező, de egy nagyon jó rendező. Aztán a színészek között ott van még Joe Swanberg, aki elsődlegesen szintén nem feltétlenül színész, bár egyébként elég sokat szokott színészkedni is, de mellette ő írni is szokott, meg rendezni is szokott. Színészként például pont a Ty West-es szegmensben volt benne a VHS első részében. Aztán itt van még AJ Bowen, aki szintén nagyon sok horrorfilmben szerepel, például a már említett The Sacrament című filmben is benne van, meg a House of the Devil-ben, tehát Ty West-tel ugye már dolgozott együtt egy párszor. Aztán itt van még nekünk Larry Fessenden, szintén egy kisebb szerepben, aki megint csak nagyon sokat színészkedik, de mellette ő producer, író, rendező, tehát ő is nagyon sokat dolgozik horrorfilmeken. Úgyhogy tényleg így összességében egy eléggé érdekes és szép szereplőgárdája van ennek a filmnek, tehát tényleg ilyen horror, mondhatni horror sztárok vannak benne, vagy hát horror rendezők, egy baráti társaság összejött igazából, és megcsinálták ezt a filmet. Úgyhogy tényleg a szereplők szempontjából igazából nem mondom azt, hogy mindenki tökéletes, például Ty West alakítása nem feltétlenül a legjobb ebben a filmben, de azért a szereplők többségéről azért elmondható, hogy normálisak, hogy jók azért a színészek. És hát mind a mellett az a helyzet, hogy a Your Next szerintem egy elképesztően szórakoztató film. Nagyon szórakoztató film, egy slasher home invasion keverék, a három gyilkos jól el lett találva, ezek a maszkok szerintem jók, a kivégzések jók, ugye a főszereplő Erin karaktere nagyon jó a filmben, tetszik, ahogy tényleg szembeszáll ezekkel az elköltőkkel, és hogy tényleg gondolkodik. Aztán ott van a végén a filmnek egy eléggé érdekes csavar, ahol amikor is kiderül, hogy az elkövetők miért vannak itt és miért csinálják ezt az egészet. Arra nem mondom azt, hogy maximálisan ki vagyok békülve ezzel a csavarral, de mondjuk, hogy működik. Bár az a helyzet, hogy esetlegesen el tudtam volna képzelni más magyarázatot is, de el lehet fogadni, tehát éppensége nincs vele nagy probléma. Úgyhogy én igazából azt tudom mondani erre a filmre összességében, hogy nekem nagyon tetszik.
Szerintem egy iszonyatosan szórakoztató film, ami az leginkább szerintem Erin karaktere tesz hozzá nagyon sokat, valamint a filmnek a hangulata, hogy sok a szereplő, akik közül nagyon sokan el is haláloznak, és pörög a film. Hát onnantól kezdve, hogy az a bizonyos nyilvessző keresztül megy az üvegen, az ablakon, és meghal az első áldozatunk, aki ugye valójában már nem is az első áldozat, mert a film legelején meghal két másik karakter is. De onnantól kezdve nagyon beindul a film, tehát pörög, és iszonyatosan szórakoztató. Azt nem mondanám, hogy túlzóan véres, de azért kellőképpen véres, és tényleg eléggé klassz kivégzések vannak benne. Úgyhogy én simán adok erre a filmre egy 8 pontot a 10-ből. Megvannak a maga hibái, mondom, a színészek között is vannak olyanok, akik nem tökéletesek, de azért összességében rendben vannak, illetve a sztori is olyan, hogy ugye mondjuk egy slasher filmtől éppenséggel nem kell sokat várni. Mondom, a magyarázat az, amit esetlegesen meg lehet azonnal csinálni, talán egy picit másképp is, de azért el lehet fogadni. Úgyhogy tényleg összességében egy nagyon is, egy baromira szórakoztató filmről van szó, amit igazából nagyon tudok ajánlani, hogyha még nem láttátok. Úgyhogy ez van a Your Next 2011-ből, 8 pont a 10-ből. Tetszett ez a videó? Akkor kattintsatok a tetszikre, iratkozzatok fel a csatornámra, továbbá követhettek Facebookon, Twitteren és Instagramon. Minden linket megtaláltok a videó alatti leírásban. Hogyha szeretnétek valamit kérdezni, hogyha megírnátok a véleményeteket például erről a filmről, akkor ezt a videó alatt hozzászólásban tehetitek meg, vagy a Facebook csoportomban. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!